rendőrség és kész. Ment volna maga rendőrnek is? Hát keresik. Határőr, egy ilyen polgárőr vagyok. Maga polgárőr? Ilyen biztonságú. Ja. Nyugodtan. Mert mondta tavaly vagy mikor, hogy Így van. valami alázadási találata volt magának. Így van, megtartom is. Meg a temetésén volt. Így van, megtartom is. Ja, mert emlékezni róla. Így van. A Fazekas János, alazás. És oda Fazekas János. Fazekas János. Így van, megtartom is. És tartom is a rendőrség, a társadalmi kapcsolat. Hát tartom is. Ott voltam rám katona, ott voltam, ott végeztem náluk.